Hát, sziasztok ismét! Nem jött össze, hogy sűrűbben töltsek fel videót a költözés miatt, ugyanis iszonyat sokáig tartott, és hát idézőjelben még most sincs vége. De ennyit bőgni, tényleg ennyit bőgni, gyerekek, ez katasztrófa. Most vittem ki a lányokat a reptérre, ők már nem jönnek vissza, én még itt vagyok Angliában. 2 éjszakát töltök még itt, 3, már nem is tudom. Holnap jön egy nagyon jó barátom Magyarországról, ő kirepül ide, aztán hát majd ugye egy autóval közösen visszavezetünk. Ő is itt élt kint Angliába, úgyhogy az ugyanott élt, ahol mi. Úgyhogy kicsit úgy gondolta, hogy kijön és nosztalgiázik, meg hát együtt visszamegyünk, aztán lehet, hogy ez nem lesz annyira unalmas, mint mondjuk egyedül. Úgyhogy Zoli, jó fej vagy. És hát minden dobozokban van, holnap jön a költöztető cég, és hát amint mondtam, tehát mindenhol mindenkivel bőgtünk, ha akartunk, ha nem, hát ez katasztrofális, de tényleg, tehát próbálja az ember így tartani magát férfiként, hogy nehogy én most itt nem fogok nagy pofával végignézem, végigülöm ezt a búcsúzkodást, de hát ez lehetetlen, legalábbis számomra az volt, még az is lesz. Ugye kezdődött az étterembe, a kollégák szerveztek nekem egy búcsúbulit, hát ott is volt egy kis elérzékenyülés, aztán utána következő hétvégén rögtön egy pár napra rá ugye a legjobb barátaink szerveztek nekünk egy bulit, na hát ott is ugye volt minden. Aztán most vasárnap az angol üzlettársam, ő is áthívott minket, na ott is volt minden, sírás-rívás. Utána tegnap folytatódott a szomszédokkal, ilyen random buli, összejött az egyik néninek a lakásába, aki mellettünk lakik, úgyhogy akkor ott is. Ma az iskolákba, ma este még elmegyek egy nagyon kedves angol barátomhoz, aki hát nekem nagyon sokat segített itt az angliai utam legelején, úgyhogy valószínűleg ott is ez lesz. Én már kész vagyok, tehát úgy ki vagyok facsarva, hogy ezt nem tudom elmondani. Nyilván nem segít rá ez az egész költözkedős mizéria, dobozolás, listaírás, mik vannak a dobozokban, stb. Most már végén már volt minden, a fogkefe megy egy dobozba a kloffolóval, meg az alsógatyával, csak már haladjunk tényleg. Rengeteg mindent kidobtunk, de még így is annyi cuccunk van, de annyi, hogy ezt nem értem, hogy honnan van ennyi, már nem is tudom ezt másképp mondani tényleg. Ugye ez majd hazamegy Magyarországra, ott meg majd következik a következő, a nagy kipakolás, meg mindennek meg legyen a helye. Ezt nem tudom meddig fog tartani. Nyilván senki nem nem tudok már beszélni se. Nyilván senki nem szeret költözni. Én mire nagyon rég költöztem, szerencsére, mindjárt mondom. 16 éve költöztem utoljára. Úgyhogy hát nem az, hogy nincs benne rutinom, de egy gyűlölet, pusztulat, démonok, halál, stb. Egy költözés. Aztán ugye nem mintha más lenne a dinamikája, mintha valaki egy városon, vagy egy országon belül költözne. Meg kb. Ugyanezek a érzelmi hullámvasúton megy át szerintem nyilván olyankor is az ember. Ugye ott egy munkahelyet, egy szomszédságot, nyilván barátokat is, az már, hogyha már elköltöző, azt nyilván megteszek mindent, hogy ápoljam az itteni kapcsolatokat, de hát ez mindenki tudja, hogy nagyon nehéz. Beindul máshol az élet, ott kell mindennel foglalkozni, ott kell történjenek a dolgok, úgyhogy ja, körülbelül ennyi. Hát én még azért úgy annyira nem szembesültem ezzel elhagyom Angliát történettel, mert ugye még itt vagyok.
de most, hogy hoztam a lányokat a reptérre, azért nekem is így kezdtek előjönni dolgok, tehát végigvezetsz a főutcán, és hát 6000 kulliárd csillió millió emlék jut eszedbe, jó, rossz, bármi, elvert itt az eső, itt kihánytam a belemet a diszkó után, itt majdnem összevert valaki, tehát mindenről van egy emlék, tényleg minden lépésről valami eszedbe jut. A megérkezésemtől elkezdve a mai napig minden, ami így felgyűl emlék, hát lehet, hogy Zolikám, te kell majd az első részét ezt a vezetésnek intézed, mert én nem tudom, hogy fog menni, nekem milyen lelki állapotban leszek. Úgyhogy hát kurva nehéz. Ezt most nem is tudom szebben kifejezni, bocsánat itt a trágár kifejezések sorozataiért, de hát kibaszott nehéz. Tényleg. Valószínűleg majd aztán ez a hibászati tendencia folytatódik otthon, mert ugye ott mindenki, azért ott is sokan várnak minket, házavató, stb. Biztos lesznek ilyen dolgok. Hát nem tudom, mikor fog egyenesbe jönni a diétám, amit egy éve kezdtem el körülbelül, de hát majd próbálkozok nyilván. Hát itt jelen állás szerint hozza magát az időjárás, itt van július, az ugye 19,5 fok, ami amúgy nem is rossz igazából. De hát ilyen szürke, az 50 szürke árnyalata van itt az égbolton. Otthon meg majd fő kell pörögjünk, azt valahogy meg kell szokjuk ezt a magyarországi időjárást. Valószínűleg úgy fogom érezni magamat, mint egy kuvasz. Mert hát itt eléggé ráálltunk erre a klímára, hogy így mondjam. Most is egy pólóba pirickálok, otthon meg szerintem ilyenkor az ember már, hát nem tudom, lehet fővesz egy vékony kabátot, pulóvert azt tuti. Na de most így el is vonatkoztattam a témától. Hát a ma este valószínűleg nekem az lesz a legrosszabb, mert egyedül leszek abszolút. Egy matracon, tévé, minden, abszolút minden el van pakolva. Nincs egy kanál, nincs egy villa, vagy nem tudom, lehet, hogy van, csak már nem tudom, hogy hova raktuk el. De ez így pont lehet, hogy így jó is, mert körülbelül úgy érzem, hogy úgy fejeződik ez be, mint ahogy elkezdődött. Ugye 23 évvel ezelőtt egy bőrrenddel jöttem ki, hát most az autóba is körülbelül ennyire indulok vissza. Meg ahol beköltöztem annó, az is elég egy ilyen csupasz, lakatlan szoba volt. Most ugyanígy fogom eltölteni itt a következő pár estét. Nem is akarok így nagyon túl mély filozófiai dolgokba belemélyülni, de hát tényleg úgy az élet megismétli önmagát, reméljük ez csak a jó dolgokba történik meg. És ugye mindig van egy ilyen circle of life, ahogy énekelték az Oroszlán királyba. Na hát most ugyanezt érzem én is, hogy 360 fok visszatértünk az egyes lépésre. Na mindegy, legyünk vidámabbak, vagy legalábbis én nekem kéne annak lenni. Úgyhogy az is vagyok, izgatottan várok sok mindent Magyarországgal kapcsolatban. Tudom, lesz 200, 500, 300x dolog, amit gyűlölni fogok már az első naptól. De hát ott van a házunk, ugye Budapest mellé költözünk, rengeteg programunk lesz, ott lesz anyukám, ő borzasztóan várja. Talán nem is hallottam őt soha ilyen, és nem akarok egy sírni, bocsánat. Talán nagyon rég hallottam őt ilyen boldognak, mint amikor most föléptük az autóból, és mondtuk, hogy ugye a lányok úton vannak. Pár nap múlva én is érkezem. Szerintem ő körülbelül 5 év után így idézőjelben elengedte a kezemet. És hát azt gondolta, főleg amikor gyerekek születtek, meg vállalkozás lett, ő abszolút azt gondolta, hogy én soha nem fogok innen hazaköltözni. Hát valahol meg kell mondjam őszintén, én is azt gondoltam, voltak olyan időszakok, hogy soha nem fogok innen hazaköltözni. És hát ugye mindenki földobta a labdát, hogy hát ha nem jó, akkor bármikor visszajöhettek. Én erre azt mondom, hogy soha nem mondta, hogy soha. Nyilván nem vagyunk saját magunk ellenségei, vagy a gyerekeknek, hogyha nem találjuk meg a boldogságot, hát akkor bármilyen rohadt nehéz lesz megint összepakolni és elköltözni.
de hát akkor ezt kell tenni. Nyilván nem ez az a terv. Mindent meg fogok tenni, hogy jó legyen, meg nyilván a párom is, meg a lányok is, mindenki arra fog törekedni, hogy azért ott is megtaláljuk a boldogságot. És hát ugye van egy ilyen nagyon jó mondás, hogy nem, tehát más emberek nem tudják megoldani a te boldogságodat, te kell megtaláld, és hát ez mindenkire érvényes. Tök mindegy, hogy családban vagyunk, vagy két barát, vagy akármi, ez tényleg abszolút igaz. Úgyhogy szerintem én meg fogom találni a helyemet és a boldogságomat, úgyhogy ezen annyira én nem aggódok. Hát ez most ez az utóból... Mindjárt kibököm. Hát ez a következő pár nap, ez még rohadt nehéz lesz. Most, hogy ismer azt mondja, hogy ma van kedd, most már kedd este. Mindegy, hónap szerda, csütörtök 2 nap. Hát ez szar lesz. Ezt nem tudom, nem is tudok más mondani erre. Nem is bánom igazából, hogy kocsival megyek haza. Így a végén, mert talán ez így, mert egy 2 napig eltart, nem fogunk az Zolival egy ilyen versenyt csinálni ebből. Lehet, hogy megalszunk valahol, sőt, biztos csak még nem találtuk ki, hogy ez hogy legyen, mind legyen. De talán ez így, hogy ilyen hosszabb út, nem a repülővel megyek, és egy ilyen hosszabb ideig tartó útról van szó, így lehet, hogy nem tudom, könnyebb lesz így az egészet földolgozni, mint az, hogy felülsz egy gépre, Jet to Holidays, enjoy the flight, 2 óra 40 perc, az bum, kész, otthon vagy, és akkor mintha leszettek volna egy saktapaszt rólad. Aztán francia ugye majd kiderül. Úgyhogy ezt most így le is zárom ezt a videót. Elköszönök tőletek. A következő bejelentkezés az valószínűleg ismét autóba lesz, hazafele Magyarországon. Ott már lesz egy utasom is, co-pilot Zolival. Várom, biztos jó lesz, vicces lesz, majd lesznek jó poénok, sőt, remélem, hogy lesznek jó poénok. Aztán ha beleegyezik, hogy ő is itt megjelenjen, akkor nyilván föltöltöm. Addig is tudjátok, szokásos, osszátok meg, lájkoljátok, kommenteljetek, iratkozzatok fel, kapcsoljátok be a csöngőt. Hát ennyi, aztán kívánjatok nekünk szerencsét. Köszi, sziasztok!